Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit, ez itt a Toy Wars Armory Podcast sorozatának 39. része, és hát mai vendégünk nem más, mint Okrutai Zsolt. Szervusz! Szia! Üdvözöllek nálunk, és ha Okrutai Zsolt, akkor Airsoft Arena, tehát beszélgetni fogunk egy picit a jelenlegi arénáról, a múltjáról, jelenéről, jövőjéről. Beszélünk kültéri játékokról, tréningről, edzésekről, és még nagyon-nagyon sok-sok mindenről, picit majd a speedsoftosokról is fogunk beszélgetni, úgyhogy lesz témánk bőven, de akinek nem ennyire egyértelmű, mint nekem, hogy az Okrutai Zsolt nevet összeteszi az arénával, egy pár szóban, hogyha magadról kellene beszélned és a munkásságodról, akkor mit mondanál? Hát akkor sziasztok! Köszönöm a meghívást. Rólam annyit kellene tudni, hogy én 22 évet töltöttem el a rendőrség kötelékében. Az utolsó 12 évet azt én operatív nyomozó, meg műveleti vezetőként. Wow. Amit el lehet így mondani, az a legjobbakkal dolgozhattam. Tehát átéltem, amikor a TESZ-ből lettek, amikor megszüntették a bevetési egységet a Nemzeti Nyomozóirodánál, akkor megszűnt a szervezett bűnözés Magyarországon, hogy ezt a főosztályt is leoffolták, aminek én is tagja voltam. 2017-ben kerültem a Airsoft Arénához, és onnantól tulajdonképpen a mai napig ketyegtetjük ezt a... De hogy találkoztál amúgy az Airsofttal? Ott az arénában, de gondolom nem. Tehát nem. Előtte már találkoztál vele. Igen, ez egy érdekes beszélgetés. Már most onnan elindítjuk. 2014 magassága, amikor a nagyobbik gyerekem kezdte ezt a airsoftos vonulatot elhozni, és akkor szerveztünk egy ilyen baráti körnek egy airsoft játékot, illetve ő szervezte az egészet, és elkerültünk Szentendrére. Alulra vagy felülre? Az izbigi pálya, vagy az alsó? Az alsó, így van. És akkor elmentünk játszani, és menet közben én összefutottam egy emberrel, aki nekem célosan volt, és akkor néztem, hogy tehát ez mit keres itt. Akkor a gyerekeket elküldtem, hogy jó, ti menjetek, apa akarják ezt dolgozni, és akkor ennek eredménye egyéb ilyen operatív munka, stb., de másfél hét. A céloson volt, ez csak én szakzsargon, de ez pontosan mit jelent? Hát olyan ember, aki bűncselekményt követ el, tudod, mert ugye apu rendőr, és ugye őt meg kéne fogdosni, és akkor pont wow, bejött oda, és akkor te mit keresel itt, testvére? Igen. Hát neki utána már nem volt annyira. Úgy gondoltam, hogy neked ez egy, igen. Igen, és akkor másfél hetet dolgoztunk ott kint, és utána lettek ők ott elfogva, 30-valány autót lopkodtak össze, és ott bombázták szét. Úgyhogy tulajdonképpen a Airsoft, mint olyan, akkor innen jött, igen. És mikor jött a gondolat, hogy igazából szervezéssel, illetve képzéssel foglalkozz? Tehát oké, meg volt az Airsoft szerelem, tök jó, de mikor vált ez úgymond komolyabbá? Hát 2017-ben váltunk meg egymástól a rendőrséggel. 17 szeptemberében kerültem ugye az Airsoft Arénához, ugye akkor volt egy ilyen hirdetése, hogy akkor instruktorokat keres a Lee, és akkor mivel ugye a nagyobbik gyereke tolta ezt az Airsoftot, akkor szólt, hogy Fater, figyelj, van egy lehetőség, nézzél már el. És akkor megírogattam, hogy én vagyok én, te vagy te. Gyere, üljünk le, beszélgessünk, hát ez tök jó, akkor dolgozzunk együtt. És akkor onnantól kezdve indult be egyébként ez az Airsoft, tehát addig nem igazán volt, tehát egy-két játékra elmentem a gyerekkel, meg a baráti körrel, de tulajdonképpen onnantól indul be egyébként maga az Airsoft, tehát addig nem volt az életemben, addig más jellegű. Igen, világos. Az aréna történetéről mesélj egy picit, mert hogy ez korábbról kezdődött. Tehát én ugyanak hiszem, ez még a Brownlee időszak, meg valami, még a Váci út végén volt talán az első pálya? Én már
maga a mostani helyén lévő arénába ugrottam bele, de előtte maga a megalkotás, meg maga az elképzelés az oda Újpestre indult be. Ugye ott volt az első ilyen csarnok. A cél alapjaiba véve ugye a Lee-ből kiindulva külső tréningek tartása volt, és onnan fejlődött ez föl. Tehát, hogyha ez működik a NAV Merkurnak, meg akkoriban ugye még TESZ volt, akkor ez működhet az akkor át kell ültetni, mert tulajdonképpen, hogyha azt nézed, az Airsoftnak a mozgása, a mozgáskultúrája, a technikai része, alapjaiban véve ez. Tehát van átfedés igazából. Mindenképpen van átfedés, de ugye én mindig elmondom, hogy ha te airsoftozol, és azokat a technikákat használod, alkalmazol, amiket mondjuk én mutogatok nektek, akkor azt, hogyha netántán az életben összekerülni egy ilyen éles szituációba, azt nehogy nem szabad. Mert mindig elmondom, hogy a baby az nem megy át az ajtón, nem megy át a falon, nem megy át az autón, nem megy át a kindan bokron. Világos, igen. De a másik oldalon az teljesen más. Mindig elmondom, hogy igen. Ha kicsit megnézed, hogy hol megy a dzsihád, és akkor megnézed az épületet, megnézed azt, hogy milyen fegyver van a kezedben, milyen lőszer van benne, akkor igen, nem kell szeletelni, meg és utána kisik az ember. Amikor te az arénához kerültél, akkor, tehát és most akkor csak a pesti lokációról beszéljünk, hány másik airsoftos pálya volt, mert volt, tehát Phoenix csarnok, még ott járkáltam is, tehát ott még voltam. Valamiért az arénában nem voltam, bocs, de most már itt muszáj, az ideje. Igen, most már muszáj elmennem. Úgyhogy úgymond konkurencia volt, ez nem. Hány másik pálya volt akkor, és hogy állunk most? Tehát, hogyha valaki most elkezd airsoftozni, és kifejezetten a CQB területét szeretné kipróbálni, akkor ti vagytok, vagy van-e más is, hogy állt ez, és hogy áll most? Hát abban az időszakban a Phoenix volt, a Airsoft bázis, és mi. Ez a három létesítmény üzemelése volt folyamatban. Utána elsőként a Rizzi-féle bázis szűnt meg. Ott is voltam még. Ugye? De én azt szerettem egyébként, azt a kis pályát, annak olyan hangulata volt. Igen. Az nagyon jó pálya volt ilyen téren, azt nagyon sajnáltam. Ugye ott valamilyen oknál fogva nekik onnan el kellett menni, utána átkerültek a Illatos útra, de hát az már közelben nem volt ugyanaz a millió, mint ami előtte. Ugye ők ott megszűntek, majd utána jött a Phoenix, és akkor ők 2 évvel ezelőtt azt hiszem zárták. Ez a Covid környékén? Vagy tavaly, nem tudom, hogy így. De ez a Covidnak köszönhető? Vagy hát őket is utolérte az, amit nálunk is majdnem betette a... Azt akartam is kérdezni, hogy a Covidot hogy éltétek meg? Hát a Covid, az innen is minden törzs vendégemnek nagyon szépen köszönöm, hogy életbe tudták tartani magát az arénát, mert az alapcég, ami üzemeltette annó az arénát, az ott be is csődölt. Tehát ugye, mivel nekünk nem volt bevételünk, ezáltal nem tudtuk mit fölmutatni, de viszont az új kínai tulajdonos pedig mondta, hogy hát azt hiszem 2 hónapot volt, 3 hónapot voltunk úgy, hogy a bérleti díjunknak csak a felét kellett fizetni, de utána a maradékot is ki kellett csengetni. De akkor abban az időben? De abban az időben volt egy ilyen lauf, de hogyha ők nem jönnek, akkor itt nem lett volna egyébként, akkor bezárjuk a bazárt. Tehát az utolsó hónapban ott elfogyott egyébként a tartalékunk is, tehát a családi büdzsé is már ott volt, hogy akkor gyerekek falnyak, hogyha valakinek kell, akkor tessék itt van. Jézus Mária. Akkor hello van. És akkor most hogy állunk pályák terén, mondjuk itthon, mondjuk Pesten? Ilyen típusú pálya az egyedül maga az aréna Budapesten. Tehát ez a nagy csarnok, hogy épületek vannak benne, hogy autó van benne,
kiszolgáló mellékhelység, fűtött közteres tér, büfé, stb. Parkoló. Tehát ez a millió, ez most már csak az Airsoft arénában. Ha igen, akartam is, hány négyzetméteren van amúgy az aktív játéktér? Maga az alap négyzetméter az 2200 négyzetméter, és akkor erre jön még, ami be van építve emeletrész, és akkor így ilyen 2500 négyzetméteren megy a öldöklés. Megy az öldöklés, wow, az fantasztikus. Ha én mondjuk, mert volt ilyen tervem még annak idején, amikor naív kis airsoft-os voltam, hogy nekem is lesz egy saját pályám. Ha valaki abban gondolkodik most kezdő és lelkesként, hogy egy ilyen jellegű CQB pályát hozzon létre. A te véleményed szerint milyen tulajdonságoknak kell megfelelnie egy épületnek ahhoz? Tehát gondolok itt most lokációra, minimum alapterületre, költségekre, közüzemésítésre, hogy mi az a minimum, aminek meg kell felelnie ahhoz, hogy az alkalmas legyen egy CQB pálya megalkotására? Hát ez lokáció kérdése. Hát mondjuk tegyük fel, vegyük most Pestet. Tehát, hogy ha én Pesten szeretnék csinálni egy ilyet, tehát konkurencián szeretnék lenni az Airsoft Arénának. Gyere, beszélgessünk egy kicsit. Igen, tehát, hogy mi kell ahhoz szerinted? Tehát, vagy mik a legfontosabb tulajdonságai egy ilyen épületkomplexumnak? Szerintem egyébként az, hogy ki mit lát egy CQB pályában, az maga az ember és a háttér. Tehát, hogy mit csináltál, hogyha csak Airsoftos voltál, és akkor csak Airsoftos akarsz oda lehozni, és akkor piu, akkor tulajdonképpen azt mondom, neked teljesen mindegy. Hogyha kicsit arra is oda akarsz figyelni, hogy olyan életű stílus legyen benne, akkor ugye egy ilyen régi, lepukkant épület az erre alkalmatlan. Tehát az, hogy kiütsz 3 falat, meg akkor lesz akkor 80 négyzetmétert összenyitsz, és akkor lesz egy ajtó, vagy stb. Tehát ez így nagyon nehéz. Ha én újra nyitnék ma, akkor nem nyitnék. De miért? Amúgy. Hogyha belenézek az én foglalási naptáramba, akkor ugye mindig volt ez, hogy akkor majd hogyan lesz majd később, meg hova tudjuk felpörgetni egyébként az arénát. Most jelen pillanatban azt tudom mondani, hogy tök jól állunk, és kezdünk visszamenni ott a Covid előtti időszakra, foglalási tekintetében, de nincsen átfedés. Tehát nincs az, hogy fölhívnak, és akkor mondjuk egy hétvégi napra ugyanarra az időzónára megjelenjen 2 vagy 3 csoport. Tehát, hogy... Ilyen visszaesés van igazából? Nem visszaesés, hanem szerintem úgy ez a teteje. Tehát, hogy nekünk ahhoz, hogy mondjuk nullára kihozzunk egy hónapot, ahhoz pont most így, mikor jöttem ide, hogy kiszámoltam, 455 játékosnak kell megjelennie. Ahhoz, hogy nullán legyél. Aha, wow. Az nem kevés. Az rengeteg. És akkor még csak nullán vagy, és egy forintot nem tudtál félretenni, nem tudsz fejleszteni, nincsen biztonsági tartalékod, semmit. Aha. Tehát, hogy... Igen. Tehát, hogy amikor azt látom most, hogy egyre több helyen vannak friss új csapatok és szerveznek játékokat, akkor nem vagyok benne biztos, hogy mondjuk ezt anyagi oldalról is ténylegesen átgondolták, hogy abba a régióba hány ember tudsz ebbe belepörgetni. Akik visszajönnek folyamatosan. Nem csak az, hogy visszajönnek, tehát hogy ezt üzemeltetni kell. Tehát, hogyha neked, mint Gibbs Jakab van valahol egy rancsed, és ott építesz valamit, az ugye a baráti körnek van. Nem kerül semmibe, összedobjátok a srácokkal hozzá az anyagot, összeépítitek, jó, ez oké, jó. De az nem fog fejlődni. Tehát, hogy az, amikor azt mondod, hogy most akkor építsünk egy CQB pályát, mert most az okrutainak milyen de jól megy. De jól megy, annyi pénze van, és akkor utána meg ott leszel, hogy belőltél X forintot. Tehát én is, amikor ugye volt a tulajdonos váltás, akkor ugye nekünk is hozzá kellett nyúlni a belépő árához, mert hogy az első kör az volt, hogy akkor ugye 3-szoros szorzóra gondoltunk, Zsolt. Ugye ez így neked hogy néz neki? És akkor így ültem, és akkor hát ez úgy néz ki, hogy akkor faanyagba, akkor azt itt hagyom.
Hát akkor hogyan lehetne? És akkor én is bejártam Budapest és környékét. Én már úgy néztem csarnokokat, hogy egy légtér pont amiatt, hogy akkor építkezünk, tehát... Igen, ne legyen ez a fajta korlát, amit mondtál. Így van, így van. Ki kell ütni a falat, és akkor csak annyi van, hanem tehát akkor igazából az egy légtér talán az egyik legfontosabb ilyen téren. Én azt mondom, ahhoz hogy ki tudjon terebélyesedni az elképzelésed a CQB-ban, az, hogy egy épületek legyenek benne, olyanok, amiket te akarsz megcsinálni, hogy szobák leosztva, ablakokkal, visszazáródó ajtókkal, hogy kocsit beraksz. Tehát, hogy olyan, mint hogyha beesnél egyébként egy forgatásra, ahhoz ez elengedhetetlen, hogy egy ilyet nézzél. Na most amikor itt elkezdtük ezt mazsolázni, akkor ilyen 10 és 15 euró per négyzetméter. Plusz rezsi. Az hol? Igen, az hol térül meg, igen. És akkor igen. És akkor van még egy légtered, és azt valamivel be kellene építeni. Így van. Tehát amikor én is átvettem az arénát, akkor első dolgom az volt, hogy az összes gumi, ami benne volt. Mondom, hogy ez nem lehet egy CQB pálya, amiben gumi van, mint fedezék. Hát ez hogy néz ki? Építkezzünk, csináljuk meg. És akkor szintén ugyanígy a közösség, volt, aki gumisnál dolgozott, mondom, valami biznisz, hogy nem, mi jövünk játszani, és akkor elviszük a gumit. Mondom, meg is beszéltük. Hát tök jó. Hogy működik amúgy, tehát, hogy most odamész, ott van ez a 2000 négyzetmétered mondjuk, és tehát van egy nagy légtered, hogy alakul ki, tehát hogy lesz ebből pálya? Hogy születik meg az ötlet, hogyan kreáljátok meg ezt, hogy jó, akkor hát itt legyen egy kis szoba, legyen ott egy télágazás, valahol arra legyen egy kocsi, tehát van egy ilyen koncepció, megtervezitek, vagy egyszerűen csak elkezditek, és valahogy kialakul? Hát most így az alapoknál az kéne, hogy egyébként akik építették annól ezt a pályát, itt kéne ülni mellettem, mert ugye én egy készpályát kaptam, amit saját magamnak reszeltem át, hogy az én elképzeléseim, meg a pályán játszó srácoknak a gondolatmenetének ez jobb legyen. De alapjövővel igen, tehát bemész, ez ugyanúgy, amikor egy kinti játékra van egy ötleted. Kéne hozzá egy pálya. Vagy kimész valahova, és akkor megnézed, hogy... Eszedbe jut egy játék. Úristen, te itt most ezt fölrobbantjuk itt, oda ásunk egy ilyet. Így alakul ki egyébként szerintem legalábbis a mi fejünkben ez a CQB, hogy amikor volt ugye a Covid, akkor pont ez volt, hogy ugye az első hullámnál, hogy ott mindenki berosált, hogy gyerekek, itt halnak az emberek, itt akkor mindent bezárunk, és akkor jött otthon a kis család, hogy akkor mit csináljunk gyerekek. Mert ugye otthon volt mind a két gyerek. Igen. Hát akkor mi? Ja, hát akkor álljunk neki gyerek. Ja, és züb, és akkor kopra eltakarítottuk az első, meg a hátsó épületet, kibontottunk belőle minden falat, ami középen van épületegyüttes, amit megépítettek ugye korábban, annak is az alsó részét, a tetőt, mindent tudják lebontani, na és akkor onnan jó, akkor nézzük meg. 2 visszaálló megvan, jó, hát azt átrakjuk, nem, az maradjon ott, de akkor az épületet, akkor, ami benne volt, akkor azt tördeljük el, csináljunk belőle egy kis folyósót, tehát, hogy feladatot adjunk arra, hogy ne átrohanjanak rajta, hanem igenis minden egyes szituációban, minden egyes szektorban ott dolgozni kell. Szimmetrikusságban gondolkodtatok, vagy van-e jelenleg az arénának mondjuk egy olyan része, hogy hát innen könnyebb kezdeni, vagy onnan nehezebb, tehát ilyen előny-hátrány jellege, hogy a tervezésnél, meg ezeknél az átépítéseknél gondolkodtok-e ilyenbe is, hogy nem? Nem, ez direkt, tehát volt egy olyan időszak, amikor, hogy akkor szimmetriára, az nagyon fontos a szimmetria, nem tudom kinek, de egyébként jó, mivel maga a pályán oda-vissza játék van. Tehát akkor ezzel így van, tehát hogy teljesen felesleges az, hogy most szimmetrikus, az egyik oldalon
így néz ki, a másik oldalon úgy néz ki. Egyszer be kell menni, egyszer meg kell védeni. Tehát, hogy pont emiatt volt az, hogy nem is gondolkodtunk egyébként azon, hogy itt szimmetrikusan bármit is csinálni. A szimmetriára majd vissza fogunk majd térni, hát majd a vége fele valószínűleg, majd a Speedsoft kapcsán, mert hogy ott meg majd elengedhetetlen lenne, vagy lesz, hát majd mindegy, meglátjuk. Jelen pillanat, igen, amit még akartam kérdezni, igen, ez egy nagyon fontos kérdés, hogy fixáljátok a tereptárgyakat, vagy van szezonális rotáció? Tehát elkerülve azt, hogy mondjuk egy törzsvendég azt mondja, jó, már ismerem a pályát, mint a tenyeremet. Tehát, hogy van-e átépítés? Aki rendszeresen oda jár, az számíthat arra, hogy jó, most ez a folyosó itt volt, de mondjuk fél év múlva már nem itt lesz, és akkor újra kell gondolni az egész taktikát, és új játékok is jöhetnek. Folyamatosan megy egyébként az átépítés. Most a 2023 az ilyen téren egy kicsit gyenguszal sikeredett, mert tulajdonképpen egy átépítésünk volt, amivel szintén a hozzánk járó srácok jöttek és segítkezet nyújtottak ebbe. Innen is szintén újra köszönöm. De addig mindig az volt, hogy pont ebből kifolyólag, hogy tudta balra nyit, benyomja az ajtót, befordult, és akkor nézegettem mindig, hogy valahol leálltak, onnan lövöd, mondom, jó van, gyere csak ide. És lement a játék, másnap bementem, átforogattam mindent, és akkor a legjobban, amikor Pali bátyám neki futott a falnak, és így állt, és akkor mondta, hogy Zsolt, ez nem így volt. Ja, múlt héten itt ajtó volt, bakker. Hát itt most mi van? Mert ugye régen úgy volt, hogy a két pillér között átjáró volt, és akkor tulajdonképpen a Speedsoft jelleggel az első visszaállóról 140-en átfutottak a túloldalra, és tulajdonképpen onnan nem is tudtál néha kijönni. Fölveted a fegyvert, elindultál, és már ott álltak szerintem, meg hogy kerültél. Úgyhogy az volt az első, amit lefalasztunk, és akkor volt, hogy Pali bácsi megállt, hogy te figyelj, itt ajtó volt. Ez nem így működik. Igen. Akkor ezek szerint akkor te monitorozod a játékokat is, tehát hogy alakulnak hát úgymond az erőviszonyok, tehát amit te is mondtál, hogy vannak a pályának ilyen, hát nem is hibái, de ilyen kihasználható részei, illetve, hogy monitorozod-e amúgy az igényt? Tehát a játékosok jönnek, és akkor mondják, hogy figyelj, tök jó lenne egy ilyen rész, egy olyan rész, vagy monitorozod-e alapvetően azt, hogy milyen játékstílusokat szeretnek, kedvelnek-e az emberek? Tehát, hogy változnak-e ilyen trendek CQB-ba? Tehát, hogy ilyen téren figyelsz rájuk? Aki engem ismer, az tudja, hogy nekem az alapmotto mindig is az volt, hogyha bármi bajod van, vagy valami nem tetszik, akkor tessék csacsogni. Mert hogyha nem tudom melyik beszélgetésből kell nekem kiszűrni, hogy te figyelj, megint voltam az arénám, halálunalmas. Tehát ugyanazt játsszuk, nem? De hogyha oda jön bárki, és akkor azt mondja, hogy figyelj, mi lenne, hogyha azt átépítenénk, és akkor Hát mert hogy? Jó, várja, nézzük meg, mit lehet csinálni. Jó, oké, akkor csináljuk meg azt. Tehát, hogy ilyen téren figyelsz. Persze, tehát ugye amikor átépítettük, akkor ugye Zalán fiam mindig kérdeztem, hogy te, jó lesz ez, és mondta, hogy nem nekik építjük a magunknak, hogy akkor ott megy, hanem persze, de nem. Tehát ez a közönségnek van építve, a lényeg az, hogy aki oda eljön, az jól érezze magát. De nem csak az, aki beáll a sarokba, és akkor onnan kempel, hanem az is, aki mozog. Ugye mindig megy, hogy hát oda beáll a sarokba, hanem az is feladat. Persze, nem? Világos, tehát azt is meg kell oldani. Meg kell oldani. Igen. Hát tudod, ha ott áll, akkor meg dolgozz meg, robbans föl, vagy bármi ilyesmi, és akkor utána már nem fogod állni. Hát tényleg. Hát. Igen. Kétszer berobbantod, és utána az nem jó, keresni másik sarkot. Igen. Tehát, hogy mindenkivel beszélgetünk, és megpróbáljuk mindig olyan formára varázsolni magát az arénát, hogy új legyen. Tehát ugye pont emiatt, hogy azért a törzsközönségünk az elég borsos létszámot ölel föl, hogy ne az legyen, hogy már megint lemegyünk, ugyanaz, benyitok ide-oda, hanem akkor csak annyival megfordítod az ajtót. Már ott, hogy ez nem így volt. Igen, be akarok menni, ezt nem megy. Nézd meg, hol a zsanér? Ja, akkor most máshogy. Már feladat, és akkor ott áll, hogy hoppá. Amúgy ilyen elavulás, milyen, tehát mondtad az ajtókat, milyen sűrűn kell például cserélni ajtókat? Tehát van ilyen szvatos, ilyen ajtóberugdosás, meg tehát, hogy mennyire strapabírók a dolgok, hányszor kell ilyeneket cserélgetni amúgy? Pont múlt héten beszéltem Gyűszű Gabival, és mondja, hogy hát egy hete lejöttek,
megjavították az ajtókat, ami le volt szakadva, meg be volt rúgva, meg a zsanér ki. Azt mondja, hogy hát te fél, megint ugyanúgy néz ki. Aha, tehát akkor ez ilyen fogyóeszköz. Ezek fogyóeszközök, igen, tehát eligazításnál is a srácok elmondják, hogy tehát nem vandalizmus kellene ide lehozni, hanem technikát, mert meg ugyanígy a tréningen is elmondom, hogy az tényleg borzasztó jól néz ki, mint a filmekben, hogy berugod az ajtót, bemész, és akkor na mi van ott? És akkor mondom, akkor hirtelen bútolni kell, hogy mit fogsz látni. Az, hogyha benéz az ajtó résen egy ember, berugod az ajtót, lelőd, és akkor mellette, ami van 3 ember, amit nem láttam, mit csinálsz? Mit csinálsz? Igen. Ésszel, mint erővel. Igen, és utána szét van lőve az arcod, és akkor jössz ki, hogy meglőtték. Aha, igen. De hát a filmekben ott bement, és lelőtte mind a 3. Milyen jól nézett ki, milyen jól nézett, igen, a valóság és a filmek meg a kód. Jelenleg hogy néz ki a játéknaptáratok, illetve milyen típusú játékokat szerveztek? Most így beszéljünk csak az arénáról. Tehát mondjuk hétfőtől vasárnapig, tehát hogy vagytok nyitva, nagyjából milyen napra, mire lehet számítani? Volt egy időszak, amikor olyan szinten fölugrott a tréningre járóknak a létszáma, és annyira megoszlott ez a dolog a kezdők, illetve a haladók, hogy volt egy ilyen hétfői kezdő tréning nap. Elég sokan jártak oda, és tök jó hangulat volt, és aki lejöttem egyedül, akkor már, ha már te itt vagy, akkor mondom, mindig elmondom, hogy a tréningnek az alapja az, hogy egy ilyen kommunikációs tréning. Mert az Airsoftosnak a 80%-a azon kívül, hogy mindent lelő, és akkor John Wickből át kéne menni tűzpárosba, ott már kéne egy kicsit tűzcsoportba, igen. És amikor már tűzcsoportba, akkor már még inkább kéne beszélgetni, és akkor ez mindig elmarad. A kommunikáció az borzasztó. Igen, tehát hogy dumcsizzatok egymással, és akkor voltak, amikor egyéniből már tűzpárosba jöttek föl a keddi tréningekre, meg már tűzcsoport, meg együtt járunk le, stb. Aztán most ez egy kicsit így elmaradt. Maradtak a keddi tréningek. Minden kedden tartok tréninget a srácoknak. Itt az alapoktól, tehát a Basic 1, minden egyes tréningen van lőtechnika, fegyverkezelés, egyéni tűzpáros, tűzcsoport, és ugye akkor ezeknek a mozgása, feladatokra, szkenáriók vannak, ugyanígy megyünk be épületbe, jövünk ki épületből, száraz gyakorlás után egymással játszanak, ugyanígy felépül ez az egész történet. Lényeg az, hogy itt is kialakultak már csoportok, meg csapatok, meg baráti körök, akik ma már együtt játszanak és együtt járnak le. Behoztuk ezt a szerdai játékot is, mert ugye ez szintén egy üres napja volt még az arénának. Ez egy ilyen csökkentett áron dobtuk be ezt a szerdai napot. Elég jól fut a történet, tehát elég sokan járnak. Itt is én azt látom egyébként, hogy amikor kialakul egy ilyen csapat, tehát akik lejárnak, és akkor vagy egy oldalon harcoltak, vagy egymás ellen, de viszont pacsi-pacsi van, tehát nincs anyázás, nincsen hiszti, stb., hanem tényleg úgy érzik a játékot, hogy patika, akkor ezek elkezdenek beszélgetni egymással ezek az emberek, és akkor te mikor jössz? Jövő héten tudsz jönni? Hát én csak csütörtökön. Jó, és akkor elkezd az egész brigád átregel csütörtökre, vagy átregelnek szerdán. Tehát ilyen jó pofán néz ki ez a történet is. Csütörtök meg péntek az folyamatában megy, az esték. Ugye korábban voltak ezek a pizzás péntekek még annó, de hát ahogy elindult itt a zára a élelmiszereknek, egyszerűen... Rezsicsökkentés csökkent. Igen. És akkor mondtam a srácoknak, hogy én egyszerűen nem tudom ezt bevállalni. Tehát, hogy amíg kedvezményesen tudtunk kapni pizzát, azt utána mondták, hogy ez nem működik, és akkor 2500 forintért per pizza, azt lefelezed, azt hozzáteszed a beugróhoz, és akkor mondtam, hogy hát ez nincs ember, aki ezt kifizeti. Tehát én sem fizetném ki. Igen, világos. Ráadásul olyan pizzákat hoztak ki az utolsó időszakban, mert mondtam, hogy hát meleg szendvicsnek sem. Igen. Mondtam, hogy akkor azt engedjük el. Eleinte ment, hogy nincsen pizza. Mondom, ez nem pizza volt, de mondom, értsétek meg, hogy ez így nem működik. És utána ezt már
ez már nélkül működik. A szombatok azok a fő privát időszakok. Ugye nálunk úgy van a leosztás, hogy 10-től 1-ig, 2-től 5-ig, illetve 6-tól este 9-ig. Tehát, hogyha én akarok csak a haverjaimmal lemenni, és az egész arénát kibírálni, akkor arra is van lehetőségem. Persze. Aha. Persze. És akkor vasárnap délelőtt van játék, és akkor ott is a délutáni, meg az esti időszak szabad. Ugye régen, amikor még én annó elkezdtem, akkor ez csak csütörtök péntek, illetve 2 hetente vasárnap volt játék. Wow. És akkor ahogy akkor most azért elég tele vagytok, tehát így naptárba. De úgy emberi, mekkora nagyjából a létszám, tehát a játékos állomány mondjuk így a pesti érába, akit rotálódva is nagyjából összességében, tehát valaki nyilván heti szinten jár, valaki havi szinten jár, de rálátsz, hogy így konkrétan, aki rendszeresen CQB igényes, hogy mekkora ez a játékos állomány kb? Hát akik folyamatosan visszajárók, az szerintem egy olyan 250 ember. Az egy nagyon jó szám. Akik aktívan tolják itt nálunk az ipart. Nem heti, de hogy mondjuk havonta biztos ennyi ember bekopogtat hozzánk. De lehetne több. Jó, persze, világos. Ha valakinek nincsen felszerelése, tehát mondjuk nekem van, de én el akarom hívni a haverjaimat, felszerelés-bérlésre van-e lehetőség? Igen. Nem szeretem, hogy összeakad a nyelvem, én mindig kijavítom magamat. Van fegyver, van maszk, BB, ha valakinek esetleg kell, tehát tegyük fel elfogyott, tehát hogy tudok ott BB-t vásárolni. Én arra törekedtem, amikor átvettem magát az arénát, hogy ez egy szolgáltató létesítmény. Jelen pillanatban 90-valány replikával rendelkezünk. Wow. Ugye régen ez a kardvívó maszkok voltak. Igen. Na, azokat leoffoltuk, helyette bejöttek a paintball maszkok. Termólencsével, sokkal kényelmesebb a viselete, illetve sokkal jobban lát maga a játékos is. Overall, kesztyű, mellény. Tehát akkor minden van. Minden. Abszolút nulláról is el lehet pontosan. Illetve ugye most ebbe az évben bejött egy ilyen próba rendszerbe egy ilyen emelt replika bérlésének a lehetősége. Ami tulajdonképpen bármelyikünk nagyon szívesen levenni a falról ezt a fegyvert. Dot van rajta, lámpa van rajta, tracer, tehát tulajdonképpen bármit lehet csinálni. Ugyanez, hogyha bárki lejön hozzánk játszani, és amit ugye kérdeztél, BB, gáz, stb. Szintén van egy ilyen kis büfé részünk, ami pont ugye erről szólna, hogyha valami matek van a fegyvereddel, akkor gyere, segítünk neked, hogyha akkumulátorral van gondod, akkor igen, mert ami elromolhat, el is romlik. Persze. Nyilván. Egyébként nagyon furi, hogy itt az elmúlt időszakban szerintem most már azt hiszem 4. vagy 5. fegyverünk égett el ott az arénába. Wow. De ez nem miénk, nem miénk, hanem aki hozta magával, tehát a múltkor is a srácot tömködte, hogy hát ennek be kéne oda menni. Hát egészen addig tömködte, ameddig azt nem mondta a fegyver, és akkor gyerünk kifele. Tehát, hogyha bármi egyéb más bajod van, tehát felgyújtottad a saját fegyveredet, akkor csak mondjuk bérelni fogsz tudni. De egyébként, hogyha elfogyott a BB-t, akkor 25-28-30-ig tudsz vásárolni, ugyanígy tracer, tudsz bérelni tracer. Tök jó. Tehát igazából minden van. Minden van. Tehát ahhoz, hogy valaki ott jól érezze magát, tulajdonképpen mindent tudunk adni. Én arra gondoltam, hogy kellene csinálni ilyen exkluzív napokat, amikor nem tudom, ilyen macskás péntek, amikor az Ervin van a szervizbe, és akkor ha aznap romlik el a fegyvered, akkor nem akárki fog hozzányúlni, hanem a Dead Cat. Lehet, hogy befonná a haját. Hát, figyelj, ez szerintem kihívás. Tehát ő is ott van, kint van, úgyhogy de tök jó amúgy azon gondolkodtam, hogy ez a büfé, meg ez a kantin rész amúgy tök jó, hogy van, mert hogy tehát a két játék között, amikor leülsz, hogy van egy ilyen
ilyen élet is. Tehát nem csak azért mész, hogy jó, menjünk, játszunk, és akkor vége van, összepakolunk és hazamegyünk, hanem tudsz egy ilyen társasági életet is élni idézőjelbe. Tehát, hogyha nem akarsz éppen bemenni, akkor leülsz, akkor tudsz új emberekkel ismerkedni. Tehát, hogyha van egy tényleg ilyen társadalmi, Airsoft és mini társadalmi része is a dolognak. Persze, tehát ennek az egésznek ugye ez lenne a lényege, hogy egy olyan közösséget formáljunk, akiknek ugyanaz az elképzelés erről a játékról. Tehát én mindig elmondom, hogy ugyanúgy játsszál, hogy elvárod, hogy veled szemben játszanak, és akkor egyébként egy tök jó dolog lesz. Tehát amikor találat, az találat, nincs ebben hiszti, odafigyelnek egymásra, és egyébként visszajelzésben is ez egy tök jó dolog, hogy nagyon ritkán van az, amikor mondjuk egy játékmesternek oda kell menni, és hogy bele kell üvölteni az arcodba, hogy te mit csinálsz. Hanem maga a közösség szól, hogy tehát akár a saját oldalon lévő játékostárs, vagy az ellen, hogy te figyelj, azt meg kéne adni, te fölrobbantál, onnan nem lősz át. Ezt akartam kérdezni, igen, hogy az ilyen etikai, meg viselkedési, illetve szabálybetartási problémákat hogy küzdötök meg? Tehát, hogy azért minden falon nem látsz át, nem egy falon sem látsz át, minden sarokban nem tudsz benézni, tehát nem igazából te most ott vagy a kantin részébe, játékmestert nem tudsz minden sarokba beállítani, a túloldalon történik egy találat nem megadás, vagy egy összeszólalkozás. Tehát ezeket a szabályokat hogy tudjátok betartatni? Mert tehát ez más, mint mondjuk egy kültéri játékon, ahol azt tudod mondani, hogy figyelj, most van 10 darab Game Marshal, x darab Trusty, és akkor menjetek ki, és akkor ellenőrizzétek, hogy a nagyobb összecsapáson hallod a rádión, a hákon, a szervezőn, hogy jó, figyelj, 8-as domnál lesz most 20-20 ember, és akkor nyilván oda megy pár szervező, és már a szervező látványa is alapvetően már akkor nem csalok, de azért egy CQB pályán azt nehezebb megcsinálni. Ez maga a közösség. Aha. Tehát én erre egyébként nagyon büszke vagyok, és ez egy tök jó dolog, hogy elértünk egy olyan szintet, ahol a játékmester elmondja, hogy mi az elvárás. Itt az első is kiemelt az, hogy ember a másik oldalt is. Tehát nem üvöltözöl, nem anyázol, nem hisztizel. Az a találat, amit a másik megad, de az sem, hogy csak addig lövöd, amíg a másik atyák vérben nem tocsog. És ez működőképes. Tehát ez egy tök pozitív dolog, hogy nincs hiszti, nincs üvöltözés, mert tulajdonképpen maga a közösség kiutálta azokat az embereket, akik lejöttek, és akkor majd én megmutatom neked, hogy merre vagy arccal előre. Tehát akkor nem, tehát, hogy nem kellett szűrni embereket, vagy hazaküldeni, vagy kitiltani embereket, hanem ezt így maga... Tehát hogy alakult ki a kemény mag? Mondjuk ez tök érdekes, hogy nálatok így ez működik, hogy bejön rengeteg ember mindenhonnan, teljesen másfajta háttérrel, játékszokással, kultúrával, és valahogy így elkezd letisztulni, és marad egy tök kultúrát, szabálytartó, etikusan viselkedő kemény mag, és igazából ki is taszítja. Tehát ezt szerintem nagyon sok játékszervező szeretné, hogyha a saját pályáin és játékain is megtörténne. Tehát ez hogy alakult ki? Vagy miben gondolkodok másképp igazából, ha szervezésről van szó? Hát szerintem az... Van valamilyen filozófiátok, vagy nem tudom, tehát hogy ami alatt mondjuk másképp álltok hozzá magához a szervezéshez, vagy a játékoshoz való hozzáálláshoz? Szerintem az, hogy korrektul beszélgetünk mindenkivel. Tehát az, hogy nem kezdesz el üvöltözni, meg ha valami affér van, belelépsz, beleállsz. Tehát nem az, hogy jó, már ide jár nem tudom hány éve, most jó, oké, menjem. Tehát nincs az, hogy a szervező barátja. Tehát ez nem. Akkor belelépnek, és akkor odaszólnak, hogy akkor ez nem, akkor menjél ki, csomagolj össze, menjél haza. Tehát ugyanez szólhatja meg, hogy valaki lejön, és akkor neki állt füves cigit szívni. És akkor ez hogy? És akkor igen, ez nem az a hely. Ez nem az a hely, csomagolj össze, köszönjük, itt voltál, menjél haza. És akkor itt néztek, hogy most igen, itt nem. Itt nem, aha. Itt nem. Más. És akkor szépen ezek így lekopnak, vagy változnak? Tehát van ennek ilyen nevelő hatása ezeknek ez a hozzáálláshoz? Tehát hogy azt mondja, hogy jó, bocs, legközelebb visszajött, és akkor játszani. Persze, inkább játszani szeretnék, mint hogy tehát ez a végképp eltörölni dolog, ez nem. Tehát mindenkinek megadjuk azt a lehetőséget, hogy meg tudjon változni, és bele tudjon illeszkedni abba a millióba, ami az arénában működik.
de hogyha olyan a kihágás, akkor természetesen akkor nincs az, hogy most kiülsz 10 percet, mert nem fog megtörténni, nem fog megváltozni. Tehát ugyanúgy visszajön, és akkor elvágom a torkodat. Tehát akkor ugyanez a művelet működne, menne tovább, csak adtál neki egy 10 percet, ott szuszogást. Tehát igazából akkor tehát ezeket a kezdetben, mondjuk ezeket a problémás helyzeteket úgy kezeltétek, hogy igenis felvállaltatok a konfliktust, és hazaküldtétek az adott embert. Ezzel kockáztatva azt, hogy mondjuk megsértődik, soha nem jön vissza, beír fórumba hülyeségeket, hogy az arénában ilyenek voltak, tehát hogy ez a fajta szervezői félelmet, ezt így félretettétek, és nem azt mondtátok, hogy jó, félrenézek, csak jöjjön mindig, hanem inkább azt mondtuk, figyelj, nem. Te ne gyere, és majd ha megtanultad, akkor visszajössz, és vállaltátok annak a kockázatát, hogy esetleg embert veszítetek ezzel. Én inkább úgy fogalmaznám meg, hogy ahhoz, hogy ez olyan szinten működjön, mint ahogy most működik, úgy bele kellett állni ezekbe a dolgokba. És akkor azt mondod, hogy akkor te most itt nem, de viszont mondjuk egy 30 fős játéknál azt mondod 3 embernek, hogy az így nem fér bele, de 27 ember viszont úgy fog rád nézni, hogy wow, és tök jót játszottunk? Igen, tök jó. Ez ugyanígy... Igazából a 27 embernek a véleménye és hát nem pletykája, hanem tehát a hírverése, hogy figyelj, itt végre hazaküldik az embereket, ez nagyobbat nyom alatba, mint az 1 vagy 2 ember, aki esetlegesen sértődés miatt mondjuk hazamegy. Persze, mert hát jó, ez tényes való, hogy a negatív kommunikáció az mindig jóval erősebb, mint amikor azt mondják, hogy tök jó. De... Igen, mindig az egycsillagos véleményeket nézed meg a Google. Így, nem persze, így van. Tehát például ugorjunk vissza egy csillagra. Dalocsa Gabi oda jár hozzánk. Amikor ő megjelent nálunk egy játékon, akkor ő egy csillagot dobott fel a Google-on, azonnal rá is írtam, hogy te figyelj, mi a matek, mi a probléma. Elmondta, megbeszéltük, mi volt a probléma, mondtam, gyere vissza a következő hely. Ingyen bérmentve, mivel onnan neked el kellett jönni, mert hogy nem érezted jól magad, gyere vissza. Ilyen változtatunk ezen a dolgon. Visszajött, az volt a törzs vendége ennek a helynek, és mondta, hogy le a kalappal, tényleg ez így működik. Ez ugyanúgy, mint a kronózásnál. Tehát, hogy 1,5. Nem több, 1,5. Ez a zsúl, tehát igen, jó, csak hogy igen, mindenkinek tiszta legyen. Mindenkinek tiszta legyen. Tehát 1,5 saját BB-vel. Tehát, ha 1,5,04, nem, 1,5. És ebből is volt, hogy akkor most lehet, nem lehet, meg hogy lehet, nem. Tehát ez a korrekt hozzáállás, és illetve a mindenkire odafigyelés, és arra, tehát az időbe való, tehát hogy beleülöd azt az időt, hogy például ott volt egy srác, hazament, és akkor nem azt mondtad, jó, hagyjuk, most akkor majd visszajön, úgyse tud máshol játszani, utána mész, felhívod, kommunikálsz vele, tehát ilyen egyénenként is veszed a fáradtságot, hogy minden embernek meghallgassd úgymond a problémáját, hogyha van ilyen. Persze, tehát mondom, tehát nekem ez a mottom, hogy ha valami bajod van, akkor én abban nem fogok tudni kezdeni, hogyha hazamész, és följövod a haverodat, hogy jó, milyen szar volt. Mert az nem jut el hozzám. Viszont, hogyha beszélgetünk, kiírod olyan helyre, ahol mondjuk én is látom ezt a dolgot, vagy nekem írsz, vagy felhívsz, vagy bármi ilyesmi, bármilyen elérhetőségen hozzám csorogsz be, akkor avval tudok kezdeni, azon tudok változtatni. Igen. Ez ugyanúgy a kinti játéknál, és mindig elmondom a srácoknak, hogy lement a játék, oda, na, jó volt, jó. Na mondom, jó, vagy jó. Ja, igen, sokkot kaptál, vagy most mi van? És hogyha nem mondja el, vagy azt mondja, hogy hát most még nem, holnap után átírok, lecsenged a dolog, és akkor elmondom neked, hogy mi van, abból lehet fejlődni, abból lehet átvinni az egész dolgot abba az irányba, amit elképzeltünk. Mert lehet, hogy nekem van egy olyan elképzelésem játék megvalósításba, ami
szárazon, vakon, fú, de jó, lemegy a játék, és utána azt mondja, te figyelj, ez kapufa, unatkoztam, nem volt jó, stb. Jó, tehát ezt is ki kell próbálni, tehát hogy nyilván, igen. Kültéri játékok, erre rá is akartam kérdezni, nyilván tehát az aréna az egy dolog, és vannak, hol játszattatok kültéri játékot, és milyen típusú játékokat szerveztek, mekkora létszámmal, erről mesélj egy picit. Hát, akkor kezdjünk bele. Jó. Tehát, hogy nagyjából igen. Jó. Maga a kültéri játék, az nagyon sokan, akik ugye törzsvendégek mondták, hogy miért nem megyünk valahova, rendezünk egy nagyobb játékot, más szemlélettel rendezünk, meg gondolkodunk játékokba. Elsősorban katonai szimulációs játékokat tervezünk. Azért nem mondom azt, hogy Milsim, ezt már így elcsépelték. És mindenkinek ma mást jelent. Igen, tehát Milsim, és akkor Grillsim, és akkor stb. Már nem azt látom, meg érzem mögötte, ami tulajdonképpen szólna ez az egész dolog. Tehát katonai szimulációs. Így van, tehát elkezdték rágni a fülünket, és akkor az araesések voltak nálunk egy évad búcsúztatón, és elkezdtünk akkor, hogy hát hozzájuk annyira nem járnak le, nem tudnak akkora létszám, de tök jó pályák vannak, mi meg ugye ott álltunk, hogy nekünk meg tulajdonképpen, figyelj, itt van ez a 2500 négyzetméter a szevaszt-tavaszt, és akkor lementünk Tázlára, és akkor így hoppá, tesó, megérkeztünk, és akkor mi legyen a játék neve? 24 órás játék, a leghosszabb nap, boom. És akkor ugye 3 évvel ezelőtt elindult a kültéri játék. Igen, ezt beszéltük is a telefonon, hogy a leghosszabb napról nagyon sokat tudnál beszélni, és én mondtam, hogy figyelj, akkor legyen az, hogy hát a komment szekcióban megírjátok, akkor csinálunk egy külön adást arról, hogy leghosszabb nap, mert engem ez amúgy alapvetően érdekel, hogy az ötlettől a megvalósításig, tehát hogy milyen hibákba futsz bele, hogyan szervezett, tehát hogy épül fel igazából, és hogyan tartható hosszú éveken keresztül. Tehát, hogy ez mondjuk ne csak 3 éves, hanem akár 6 év múlva is legyen leghosszabb nap, tehát ez egy külön történet. De amúgy, tehát az ilyen egynapos játékokat, tehát ami kifejezetten ilyen vasárnapi játék, azokat hol tartjátok? Elindult ez a kültéri játék sztori. Elkezdtük a Airsoft Ringen, aztán ez nem is az Airsoft Ringen, az már a második kör volt, hanem Csévharaszton rendeztünk. Ott volt nagyon sokat hallottam erről a pályáról. Igen, jó. Nagyon jó adottságai vannak. Könnyített pálya Csévharaszt egyébként, mert ez sík terület, van középen egy borzasztó nagy épület, 20-valány ezer négyzetméterrel, illetve maga az erdős része az meg azt hiszem 400 hektárnyi terület. Wow. Tehát ott el lehet. Is igen. Tehát ott nagyon jól el lehet lenni. Akkor volt ugye a Kabul, az egy nagyon jó, ilyen féllárpos műszemes játék volt. Az talán az első olyan játék volt, amikor így leesett az embernek az áll, azt a Moszkitóval együtt rendeztük meg, hogy ott 256 embert megjelent reggel. És akkor én is itt néztem, hogy ez nem egy arénás. Igen, és akkor ugye a osziék megnyomták hozzá a pirotechnikát, amire szintén ugye mindenki nézett, hogy pláne az esti része, az borzasztó látványos volt, és akkor úristen, jaj, de jó, és akkor ott mindenki mondta, nagyon-nagyon happy volt a dolog. Most fogunk rendezni játékot. Ugye elindult ez a tréninggel egybekötött building dolog. Ugye ezt múlt hónapban volt ez a building? Ez a building, a 15. kerület őrjárat 3-ba. Ugye ott megcsináltuk azt, hogy szombaton volt egy nagy létszámú tréningnap, és arra építettük föl, hogy akik oda eljöttek, akkor másnap pedig akkor jöttek játszani. Elég sokan jöttek vissza játszani, és nagyon jó volt látni azt egyébként, hogy amit ott gyakoroltunk, volt, aki nem esett ki ebből a dologból. És mondtam is, hogy halad, élvezet volt látni azt, hogy ugyanúgy mozogtok, ugyanazt csináltatok, mint a tréningen. És mondták is, hogy éltük is a játékot, és tök jó volt. Elkezd felszívódni izommemóriába. Így van. Megyünk Ercsibe is, ugye ez most egy új pálya. Hát ilyen 20-valány épület játszik benne. Bankháza 2 tulajdonképpen. És még rengeteg helyre szeretnénk elvinni játékot. Milyen sűrűn tartotok kültéri játékokat?
Tehát van egy ilyen rendszeresség, vagy ahogy esik, úgy puffan? Hát most beleugrottunk abba, hogy rengeteg ötlet szabadult föl. Tehát Krisztiánnal rengeteget cseteltünk azon, hogy tulajdonképpen egy ötletláda a csávó, hogy akkor mit, hogyan csináljunk, mi az, amit el tudnak viselni, mi az, amit nem tudnak megcsinálni, de legyen túl bonyolult, egymásra épülő feladatokkal. Hogy Ez akkor... a kompetitív játékok feladat. Így van. A végén el van mondva, hogy ki nyert? Amúgy? Vagy ennyire nem sokkoljátok le a srácokat, hogy egész nap jöttél, futottál, szenvedtél, elvesztettétek. Nagyon sokan jönnek azzal, hogy eredményorientált legyen ez a dolog. Tehát, hogyha van valami feladat, stb., hogy a vége felé legyen eredménye ennek a dolognak. De én mindig azt szoktam mondani, hogy úgy is érzed azt, hogy magát a feladatot teljesítetted, vagy nem, de viszont nem menjünk el abba az irányba, hogy maga a feladatért olyan dolgokat csinálj meg egy játékon, ami mondjuk nem odavaló. Tehát azt gondolod, hogyha van eredményhirdetés, és szembesítve van a nyertes azzal, hogy nyert, a vesztes azzal, hogy vesztett, az egy olyan fajta kultúrát fog erőltetni, hogy mondjuk elkezdenek csalni, vagy elkezdenek a szabályokat meg. Ahelyett, hogy mondjuk a vesztes azt mondja, hogy jó, 12-6-ra kikaptunk, most mondtam valamit, mert ennyi ellenszert, szérumot sikerült beszerezni. Mikor lesz a folytatás? Október 3, jó, akkor jövünk és visszavágó. Tehát, nálunk régen így volt, tehát, hogy a Brownféle játékokon meg volt az eredményhirdetés, és mi például, és ez nyilván, tehát most nem akarok általánosítani, mindenki kurva jó fej volt, de hogy mi elmentünk a Brownot, megkérdeztük, lesz második, lesz igen, jó, oké. Miért mentek át a másik oldalra? Biztos, hogy nem. Tehát, hogy tanulunk a hibából, és akkor kerestük azokat a csapatokat, vagy csapatkapitányokat, rajparancsnokokat, akik hasonlóan gondolkodtak, hogy figyelj, jöjjünk már, és akkor csináljuk már meg, és akkor hazamentünk, és átgondoltuk, hogy miért kaptunk ki, vagy. Tehát, hogy csak ezért kérdeztem. Tehát persze, ez is bennem, hogy építő jelleggel megmondod azt, hogy melyik oldal volt az, amelyik gyengébben teljesített. Mondjuk én szókimondó csávó vagyok, tehát én belemondom az arcodba, hogyha valami nem kóser, de viszont azt sem szeretem, hogyha pont ezért a dologért a játék során történnek meg olyan dolgok, amik nem odavalók. De akkor, tehát, hogyha valaki ilyen indítatással megy, akkor a játék végén oda tud menni hozzád, és azt mondja, hogy figyelj Zsolt, most nyertünk, vagy vesztettünk, figyelj, nyertetek 12-6-ra. Így van. Tehát hogy megvan oldva, és akkor nincs meg ez a fajta. De maga a játék során egyébként úgy is érzékelik azt, hogy eljutottak valahova, tehát persze, érezhető, igen, csak az, hogy ennek szerintem van egy ilyen, tehát ez egy ilyen határvonal, tehát amikor valakinek tényleg az arcában mondják, hogy figyelj, nyertél, vesztettél, de világos. Hol hirdetitek a játékokat, ez nagyon fontos. Tehát az Arena mindenhol. Vagy Facebookon, mindenhol. Mindenhol, mert most valamilyen oknál fogva maga az Airsoftos közösség az ilyen fölrobban, tehát mindenhol mindenki mindenfelé valamit csinál. És ez is egy nagyon furi számomra, hogy tulajdonképpen mindenhol ott vagyunk. Tehát a Mac, a Nexus, a Facebook csoportok, a Discord, na jó, de akkor hol TikTok, kell konkrétan regisztrálni? Regisztrálni van egy külön felületünk. Aha. Tehát pont emiatt, kiírjátok a Nexuson, kiírjátok a Mac-on. És mindenhol ott van az, hogy az Airsoft Arénának van egy külön foglalási oldala, és ott kell regisztrálni, pont amiatt, hogy ha bárkivel bármi probléma van, azt vissza lehet követni. Ha bármi történik menet közben, akkor ugye ott vannak megadva az elérhetőségek, akkor szintén. Ugyanez, amikor kinti játékra jönnek hozzánk, tehát ugyanígy a sima általunk rendezett arénás játékoknál is ugye regisztrálási kötelezettsége van. Nem regisztráltál, és megérkeztél, akkor maximum, ha kevesebben jönnek el, vagy bármi ilyesmi, akkor megnézzük, hogy beférsz-e vagy nem, de hogyha alapból, akkor nem regisztráltál, akkor séta haza. Tehát a kinti játékoknál pont ez van, tehát amikor valaki jön autóval, vagy bármi ilyesmi, akkor rendszámot is írd oda. Tök jó, aha. Pont ugye utoljára Bankházán játszottunk, és ott volt, nyáron voltunk valamilyen játékon, és valamelyik srác benhagyta a gázt a kocsijába, és fölrobbant. Wow. Aha. Szélvédővel együtt.
És akkor ott ment megint a matek, hogy ki az autó, hol vagy, mit csinálsz. Így megvan a... Hát, hogy ugye nem nyúlt hozzá senki, de ott volt az, hogy most akkor betörtek, loptak, vagy mi történt, és akkor sikerült kideríteni, hogy ki az autó, az megjelent, és akkor ő már benyúlt az autóba, és akkor mutatta, hogy hát itt széthasadt a gáz, mert az csak a melegbe fölrobbant, mert utána benne hagyta. Benne hagyta. Tehát ugye pont emiatt, hogyha bármi történne, akkor ott a telefonszám, ki az ember, melyik oldalra regisztrált, és villámgyorsan ötjek össze lehet kukázni. Jó, beszéljünk egy picit a képzésről, illetve képzés, edzés, hogy kell ezt elképzelni, hogy az elején beszéltél róla, de hogy ezek heti, tehát minden héten ugyanazt csináljátok, van esetleg ilyen 5-10-15 alkalom, tehát ugye egy konkrét program, hogy kell ezt elképzelni, ezt a CQB tréninget, vagy edzést, tehát te ezt hogy definiálod? Tulajdonképpen szerintem bármilyen nevet adhatsz neki. Tehát lehet tréning, lehet edzés, meccs, ugye most ez az új airsoftos fogalom, hogy megyek meccsre. Tehát maga a tréning az onnan jött, hogy amikor én még aktívan játékvezető pozícióban voltam az arénában, akkor játszottak benne a srácok, de egyébként mai napig is bemegyek és látok valamit, akkor megrenoválom a csávót. Tehát bent játék közben belenyúlkáltam az emberekbe. Rosszul tartod, erre figyelj, emeld fel a fegyvert, fejed... Gondolom, hogy a szakmából jövő, tehát nem bírtad ki, hogy mit csinálj. Hát egyrészt az, hogy rossz volt nézni, tehát szakmai... Ti elagozás, te a kettes vagy, mit csinálsz? Igen, hát ezt hiába mondom, mert az még nem megy át, de... Mert azért a túlnyomó részben John Wick-ek járnak le az arénába, de akkor is, tehát maga azt a szituációt, azt rosszul kezelés, akkor oda mentem, elkezdtem reszelni a csávót, így tartsad, úgy figyelj a lábadra, figyelj a testedre, nem lépek ki, kidőlök, stb. És akkor néztek, hogy ez mit makog ki ez a csóka. És utána lement a kör, jött vissza, na mondom, hát sokkal jobb lett, köszi. És a srácok mondták, hogy mi lenne, hogyha nem csak így játék során, hanem nem akarsz tréninget tartani, mert amit mondasz, az úgy látszik valós, és akkor az tök jó. És akkor így indul be tulajdonképpen maga ez a tréning. Volt egy kezdeményezés még annó, amikor ilyen modulos megoldásba lebontogattuk ezt az egész dolgot. 3 kört élt így meg így a hétvégékben. Aztán ugye elhalt ez az egész dolog, és hát mivel pénzből él az aréna, nem tudtam azt megcsinálni, hogy akkor szombatonként tréning van, ahova nem jelenik meg a kellő létszám. És akkor utána visszaestünk erre a keddire, de ez is tök jól működik. Tehát mai napig jönnek újak, jönnek öreg rókák, összeszokott csapat. Ugye most, hogy elindult ez a buildinges külső helyszínen lévő tréning, itt is nagyon jó pofa volt az a dolog, hogy amikor meglátod, tehát elkezdesz beszélgetni, hogy akkor hogyan kéne csinálni, és akkor jó, akkor nézzük meg egyet ezt a fegyvertartást, mint olyat, és ott az a vak cél, azt lőd meg. És akkor mondod, ez így nem jó. Miért nem jó? És akkor megmutogatod, hogy hát hol van a fegyver, vagy replika, vagy ez a bizbasz, teljesen mindegy, így van. A játékpuskát. A játékpuska. Ugyanez a ravasz, elsütő billentyű, meg... Ezzel én úgy vagyok, hogy az elsütő billentyű szlenges változat a ravasz, ez van, tehát fogadd el, nem ettől leszel jobb vagy. Tehát, hogy... Ha te tudod, hogy miről beszélsz egyébként, az ez az én elsütő billentyű. És ők a leghülyébbek, na mindegy. Tehát, hogy ugye elindult ez a dolog, és akkor elkezdted őket formálni. És akkor alapjában véve eljutsz odáig, hogy nálam a maga tréning az egy ilyen felvilágosító beszélgetés is egyben, amikor csináljuk, hogy nem az van, hogy ezt így kell, hanem miért így kell. Aha, tehát a logikát is elmagyarázod. Így van. Tehát ugyanúgy, amikor a fedezék használatot mesélem el nekik, amikor szögmérőt játszunk, hogy az miről szól. És akkor egymással is legyakorolják ugye ezt a dolgot, és amikor mindig mondom, hogy amikor úgy meg tudod lőni a másikat, hogy az nem lát, ne, olyan van.
Igen. És van, és akkor megmutatod, tehát ugye itt pont ez a lényeg, hogy akkor én beállok, megcsinálom, és akkor mondja a másiknak, hogy te figyelj, én tényleg nem láttam ebből semmit, csak azt éreztem, hogy meglőtt. Jó, oké. És akkor egymáson. És akkor úgy jönnek le, hogy bakker, ez tényleg, ez így működik, tök jó. Elmegy játszani, visszajön, na mondom, mi van? Mert igen, ezt akartam kérdezni, igen, hogy mik a visszajelzések amúgy, tehát hogy mennyire hatékony amúgy. Én nekem tulajdonképpen ez tartja ezt az egészet életbe, hogy a srácok elmennek játszani, visszajönnek, vagy összefutunk még tréning előtt, vagy bármi ilyesmi, és akkor látom, hogy füligérő szájjal jönnek, és mondom, na, voltatok játszani? És akkor, figyelj, pont azt gyakoroltuk, vagy pont az jött le, amit gyakoroltunk, hogy együtt mentünk be, és akkor mindenkit, és és a vajon, ahogy szoktad, mondom, és ott állsz, hogy akkor megérte, meg azért is vagyunk ki. Tehát te abszolút hiszel ennek a hatékonyságába, tehát hogy persze. Ez tök jó. Jó, ez hülye kérdés, csak hogy tényleg vannak olyan fórumok, ahol ilyen tréninges témákról, vagy tréninges topikok vannak, és jól olvasom a hozzászólásokat, és amúgy ez nem egy általános közvélekedés a magyar airsoft társadalomban, hogy ilyen jellegű tréningeket, akár CQB, akár kinti, tehát hogy mondjuk tudjuk mi az elszakadás, az a farkasfog, vagy bármi ilyesmi, tehát hogy ennek nem sok mindenki, tehát nem mindenki látja értelmét, és vannak olyan kommentek, hogy jaj, minek, amúgy is le tudom lőni, tehát hogy nem mindenki hisz abban, hogy ha ilyen tréningekre jár, akkor igenis hatékonyabban fog tudni játszani. Mondjuk én pont a tréningnek a híve vagyok, tehát de hogy nem mindenkinek ennyire egyértelmű ez a dolog. Az a fura ebbe az egészbe, hogy amit nálunk megy tréning, az nagyon sokan összekötik a CQB-vel. Ugye CQB, én nem szeretek CQB-zni. És akkor azt mondod, hogy jó, te nem szeretsz CQB-zni, semmi probléma nincs ezzel, de a fa, ami mögött ott megbújsz, annak hány oldala van? Igen. Ugye jobb, bal, föl, le, bokor, stb., megkerülés, stb. Ugyanez. Igen. Hát tehát hogyha ezekkel az alapokkal nem vagy képbe, akkor amit szintén szoktam mondani, a foci, grund, meg ott a foci akadémia. Ne csak Magyarországon. Rúgni mindenki tudja alapvetően. Így van, ott a bőr, belerúgtál, focizom. Ó, tök jó. És akkor összeengednek téged akár még egy magyar akadémistával is, 26-szor megbőrözöd, azt se tudod, hogy hol vagy, és akkor rájössz, hogy igen, akkor most focizok, nem futballista. Igen, abszolút. Amit akartam még kérdezni ezzel kapcsolatban, csak most pont annyira belementünk, hogy próbálom visszanyerni hogy hol. Ja, igen. Az egyik kérdés, hogy szerveztek-e versenyeket, tehát például szituációs lövészet, vagy hasonló versenyeket ott az arénában, vagy ezt így elengedtétek? Vagy ez, hogy nincsen ilyen jellegű törekvés? Maga az aréna egyébként ezekre a dolgokra abszolút alkalmas lenne. Én még most idén a Civis Airsoft csapattal beszéltem, ugye ők ezt elkezdték csinálni, és nagyon pozitív visszajelzések vannak ebbe a vonulatba, hogy ez működne. Én mondtam, hogy én nagyon szívesen adok ennek helyet, hogyha ők ezt így gondolják. Én azért nem erőltettem meg ezt a dolgot, akár az IPSC, akár az, hogy csapatok versengelnek egymással, mert annó ugye a Phoenixben volt ilyen csapatverseny. Tehát a mai napig egyébként a kupa ott van nálunk. Csak úgy jelzem. És tök jól elindult, hogy volt 5 vagy 6 csapat, és a végére ott is kihaltunk 3-ra a végén. Tehát, hogy és akkor itt megint visszajöhetünk abba a vonulatba, amikor arról beszélünk, hogy tréningnek az előnye vagy hátránya, és akkor kimész játszani, hogy akkor vannak olyan játékosok, csapatok, akik képzik magukat, lejárnak, együtt dolgoznak, tréningre járnak, és így haladnak előre, meg van a hétvégén mi összeverődünk, és akkor lemegyünk játszani, utána meg beülünk valahova kajálni. És ez szintén, mint szervezői vonal, borzasztó nehéz. Tehát borzasztó nehéz azt lekezelni. De már csak balanszírozni is, hogyha két ilyen erről akartam beszélni. Pont az, hogy tehát játékélményben is nagyon nehéz azt megcsinálni. Mind a két oldalnak egyébként borzasztó kellemetlen. Tehát a nem képzett játékos állomány
találkozik azokkal, akik kommunikálnak egymással, tudják azt, hogy egyes szituációkban milyen mozdulatokat kell megoldaniuk, hogyan csináljanak akár egy elterelést, egy átkarolást, vagy bármilyen más dolgot, miközben a másik oldal megnézi, hogy ezek most mit csinálnak, üvöltöznek itt nekem össze-vissza, meg most akkor mi van? És a képzettebb játékosok átrohannak ezen az egészen, majd utána hogyha mondjuk ilyen tangliról beszélünk, mert ugye mindig a tangli az a legalja, de egyébként ugyanolyan feladatos játék, mint az összes többi, csak ezt valahogy így kitaláltuk, hogyha tangli, akkor az már nem. De és akkor ugye vége az első körnek, és akkor megjelenik a szervező, hogy hát fiúk, ez így nem jó, és akkor most vagy az van, hogy 14-en vagytok 78 ellen. Vagy becsuknátok a szemeteket? Vagy? Igen, vagy akkor szétszedünk titeket, vagy stb. És ugye ez is egy ilyen mind a két oldalnak kellemetlen. Ugye aki képzi magát, és annak úgy jön le ez a dolog, hogy lementünk, mozogtunk egy kicsit, de nem azt adta, nem volt ellenfél, nem volt olyan kihívás benne. Jó, mozogtunk, megizzadtunk, együtt voltunk, de nem hozta le azt a játékélményt. A másik oldalon meg pont az van, hogy azt látja, hogy hát ezek tök erősek, meg ezek összeszokottak, meg mi csak nagyon ritkán, és neki meg egy negatív élmény jön belőle. És mind a kettő másik játékot fog keresni. Igen. Ez kellemetlen. Szerinted a tréning, amiket ti csináltok, az tréning, vagy edzés, szinten tartás, vagy pedig utánpótlás nevelés? Most, ami volt buildingbe tréning, nagyon jópofa pillanatnak lehettem itt tanulja, hogy megjelent 5-0 kilométeres játékos. Tehát életükben nem volt kezükbe pisztoléró. De viszont ők elérték a kort, hogy apa, megjelentem, és akkor te már játszottál, akkor én is fogok. Jó, akkor viszont előtte tréning. És nagyon jó volt látni azt, hogy és lehet, hogy ebbe bele kell majd nekem is mennem, hogy elkezdünk videózni, és megcsinálni azt, hogy így indultunk, és ide érkeztünk. Mert nagyon látványos a különbség. Tehát ez az 5 gyerek ma lemegy az arénába, és nem kacsavadászaton lesz, mint kacsa, hanem feladat lesz őket levadászni. Tehát ha basic 1-et el tudjuk érni, akkor tehát az alapok megvannak, fegyvertartás, oldalkezelés, oldalváltás. Tehát 10 perc alatt az 5 gyerek megtanult mind a 2 kezével lőni. Tehát a mai airsoftos közösségnek én azt mondom, hogy szerintem 80%-a képtelen arra, hogy átemelje a fegyverét. Igen. Meg hát tudom, hogy azzal egyáltalán célozni, igen. Igen, a másik felől meg azt, hogy eltaláld azt, ami ott van veled szembe. Igen, és a fegyverszíj, az már csak így akadályozza, most akkor lentről, vagy mi van, és igen. És egyébként borzasztó egyszerű. Igen. Tehát odamész, megmutatod, megfogod, jobb kezes vagy bal kézzel, tik-tak, tik. Hogy van? Tik-tak, tik. Jól látom, velem szemben nem megy. Odaállsz mellé. Tik-tak, tik. Ó, tényleg. És ennyi, igen. És meg tudom, igen, jó. És akkor nagyobb lesz a sikerélmény is amúgy, tehát, hogy játékélményben látod azt egyébként, hogy úgy jönnek oda, a tréning utáni játéknál, vagy mondom tréning után eljönnek, hogy nagyobb a sikerélménye, kevesebb a kapott találat, mert nem az van, hogy kihajol. Tehát ugye én mindig azt mondom, hogy addig fedezék valami, amíg mögötte vagy. Tehát abban a pillanatban, hogyha azt elhagytad, onnantól kezdve, és úgy dolgozol, tehát kint a lábad, kint a könyököd, kihajol, stb. Motorozol, akkor az már nem fedezék, hanem akadály. És amikor már úgy jönnek vissza, hogy tök jó. Hallott, végig volt lőve ideig a kezem. Igen, és most semmi. Semmi, igen. Tök jó. Tehát azzal szerinted, hogy van egy ilyen szakmai része, jármódok, fegyvertartás, ezáltal nő egy picit a játék élménye és a tudása is, illetve az a fajta millió, az a fajta hozzáállás tőletek, illetve a közösség egymáshoz, hogy etikailag, viselkedésileg, találatmegadásilag is látom, hogy basszus, ez egy másik közeg. Ez így a kettő akkor összead egy utánpótlás nevelés? Tehát, hogy az új generáció már ebbe, tehát hogyha hozzátok jön, akkor ehhez fog szocializálódni?
Tehát ez működhet szerinted, vagy működik szerinted? Én azt látom egyébként, hogy nagyon jól működik. Tehát ugyanígy a fiatalok, tehát pont azzal, hogy maga a játékon való viselkedési megnyilvánulások, amiket ugye mi kontrollálunk. Az, hogy a cél az, hogy ma lehet, hogy egymással ellen játszunk, de holnap egyébként egymással fogunk játszani. Hogy segítjük egymást, ez abszolút pozitív. Az, hogy maga a közösség is úgy működik, hogyha valaki lejön, akár egyedül, és valamilyen problémája van, teljesen mindegy. Akár a fegyverével, akár bármivel, akkor nem az, hogy ott van hagyva kín a sarokba, hanem oda, hogy na, mi van, gyerek, mi a? Hát ez még, na, gyere, várjál mindjárt. Te figyelj, Laci, gyere már ide, neked is ilyen szarfegyvered van. Mi a bajod? Tehát én mindig elmondom, amikor valaki, van ez ha lenne Airsoft boltom, ugye, akkor ez működne, de ez a kezdőszett. Na hát én ettől egyébként falra mászok. Hogy van kezdő? Van kezdő. Mondom, igen, hogy ha van egy boltom, akkor dögöljek meg, hogy lenne külön egy ilyen Airsoft set, amit soha büdös életben utána nem fogsz tudni eladni. Igen. De ez a harmadik játéknál fogsz rájönni, és már akkor elmondom, hogy hát figyelj, a következő lépcső ez. Tehát úgyis akkor vissza fog jönni. Tehát, hogy itt is az van, hogy mindig elmondom, hogy amikor kinézel magadnak valami pukkalérót, tehát olyan, mint az autónál is, hogy fú, azt tetszik, igen. Akkor elmész játszani, és az Airsoftos, az igazi rendes Airsoftos, amikor oda mennek hozzád, hogy fú, te, tök jó az. Tehát mondjuk azért rendesen meg kell szólítani, hogy az egy tök jó fegyver, nagyon régóta. És akkor igen, na figyelj. És akkor el fogja mondani, hogy na, én ezt megvettem, ezt sajnos ezek a hibák, ezek ki kell cserélni, van egy ilyen normális kommunikáció. Igen. És akkor már is megsporoltál anyádnak, apádnak, meg saját magadnak egy rahedi lóvét. Hát meg rengeteg stressz, meg rengeteg időt. Mert hogy nem az Ervinnél van ilyen a fegyvered, ahelyett, hogy lőnél vele. Figyelj, a végére én beraktam egy olyan kérdést, hogy mert a CQB pálya, akkor nyilván van egy új trend, mondtad is, hogy figyelitek azért az igényeket Speedsoft. Ha valahol megfelütheti a fejét, mondjuk a pesti érában, akkor az aréna. Mit szólsz a jelenséghez? Most beszéljünk akkor globálisan, tehát a külföldi Speedsoftról, illetve a hazai Speedsoftról. Nálunk maga ez a Speedsoft dolog, ez egy nagyon-nagyon vékony réteg. Aki... Most még, vagy szerinted ez marad így? Tehát, hogy volt egy kis felpislákolás, de ez így szinten marad, vagy ez valami új trendnek a kezdete, csak lassan durran be? Lehet, hogy lassan durran be. Maga a HPA rendszereknek a fejlődése és térhódítása az látványos. Tehát pont ebből kifolyólag mi van ma? Igen. Akkor ma ezen a héten Mokker hozott nekem egy kompresszort. Tehát pont ebből kifolyólag, mert ugye nagyon sokan járnak hozzánk játszani különböző replikával, és elindult ez a HPA fejlődés fölfele, és ugye mivel folyamatosan szondázzuk, hogy mi van, úgyhogy én is úgy voltam vele, hogy szintén a srácok rágják, hát most akkor miért menjek el máshova tölteni, amikor jövök játszani, akkor majd itt belepumpálok. Hogy ugye mi is beszereztük ezt az eszközt, úgyhogy nálunk is lehet nyomni. Tehát maga ez a HP az így elindult fölfele. Ez egy tök jó szerkentyű egyébként. Abszolút. Mert egy következő lépése az Airsoftnak. Így van, tehát hogy egy fix történet, nem kell vele semmit tekergetni jobbra-balra, azon kívül, hogy beállítod a nyomást rajta. De az, hogy maga a játék, tehát amiről beszéltünk mi korábban, ez a szimmetrikus pálya. És igen, mert hogy a sporthoz igazából az kellene. Igen, tehát ez így ebben a formában szerintem így Magyarországon még egyelőre nagyon nem fog működni. Egyrészt azért nem, mert hogy kevesen vannak erre a dologra. Tehát aki tényleg azt mondja, hogy én ezt a fajta
játékot, ezt a fajta pályán való rohangálást, ezt a dolgot tolnám reggeltől estig. Inkább jelen pillanatban én még azt látom, ez lehet attól van csak, hogy mondjuk az Airsoft arénában nincsen olyan pályarész, igen, ahol ezt lehetne, vagy nincsen olyan bárkinek olyan csarnok ma Magyarországon. Mert ha lenne, akkor lehet, hogy oda, tehát, hogy de látnák a lehetőséget, akkor... Lehet, hogy ez működne, csak létszámban ez nem lenne rentábilis. Tehát hosszú távon semmiféleképpen nem látom jelen pillanatban ezt. Hogy bármelyik tulajdonos, vagy pályatulajdonos azt mondja, hogy mondjuk a jól működött pályáját bedúzerolja, idézőjelbe téve, és átalakítsa egy sportra alkalmas pályává. Nem. Tehát most jelen pillanatban zárt pályába gondolkodva, ami Airsoft Arena jelen pillanatban, nincsen rá hely. Tehát ha valakinek van csarnoka, vagy bármilyen létesítmény, ahol ezt mondjuk kivitelezhető, akkor lehet, hogy ez így beindulna, ez a dolog. De mondom, tehát most én jelen pillanatban azt látom, hogy inkább ez a könnyített köldögzsinóros felszereléssel rohangálós játékstílus, ez működik. Magába a tényleges Spistov stílusban, amit magában a játékban, tehát amikor versenyen csinálnak, ott például azt a dinamikát, azt nagyon kevés srác hozza le. Tehát azon kívül, hogy nem csapatba gondolkodnak, hanem szintén ott egyéni tevékenység van, nem jön annyira felszínre. Abban a pillanatban egyébként, hogyha így összeállnának, és akkor a John Wickből, mert most inkább azt látod egyébként, hogy elmész játszani egy John Wick, összeállna egy csapat. Aminek van egy edzője például, tehát, vagy legalább egy vezetője. Tehát, hogy bármi, de az, hogyha azt látnád, hogy lejön egy Spistov csapat, 6-8 fő, beállnak bármelyik oldalra, és az együtt dolgozik. Akkor lehetne azt mondani, hogy na, akkor itt van valami. De inkább azt látod, hogy megvan ez a történet, lejárnak, tehát vannak ilyen kisebb kolóniák, lejárnak Halomira, vagy hozzánk, vagy bármi más olyan helyre, ahol ez működhet, de még így valahogy vagy ők nem kezdtek el így beszélgetni, vagy nem. Tehát most igazából most még hiányzik egy úgymond egy vezető, vagy valaki, vagy valakik, egy csapat, egy egyesület, vagy akárki, aki ezt elkezdeni mondjuk így komolyabban felkarolni, hogy srácok, akkor csináljunk ebből valamit. Hát egy vezérszám mindenféleképpen szerintem nekik kellene. Az, hogy ez mikor fog majd létrejönni, ez szerintem itt abból kiindulva, hogy milyen szinten fejlődik ez az iparág, meg ez a fajtája a replikáknak, meg a használóik között, lehet, hogy ez fog működni. Jó, meglátjuk. Jó. Jövőkép. Van-e olyan fontos elgondolás, elképzelés, játék, tehát, hogy gyerekek február 2-ára átépítjük az egész arénát, vagy van olyan fontos játék, amire szeretnéd felhívni a srácok, lányok figyelmét, hogy mit terveztek igazából, amiről mondjuk eddig nem nagyon lehetett tudni, tehát, hogy, és most azt mondta, na hát akkor igen, ezt is ezt tervezzük. Külső játékaink azok folyamatosan lesznek. Most ugye beleugrottunk több játékba, ugye most csak hogyha az októbert nézzük, akkor ugye 14-én Buildingbe rendezünk egy játékot, utána 24-én Csévharaszton rendezünk egy 12 órás műszímjátékot, utána 29-én szintén megyünk Buildingbe, 5-én Ercsibe játszunk, november 18-án tréning, utána megint Buildingben egy nagy játék, de elképzeléseink egyébként hosszú távon az lenne, hogy havonta rendeznénk egy ilyen berobbantós nagy műszímjátékot, azokkal a paraméterekkel, amiket eddig akik hozzánk jártak, megszoktak, akik nem voltak, azoknak meg akkor ugye elmondjuk, hogy rendes in-game járművek vannak nálunk, tehát harcászati feladatokat látnak el, azokat fel fogjuk robbantani, szó szerint. Wow. Füst, gránát, minden szírszar működik nálunk reggeltől estig. Ugye a leghosszabb napra visszatérve, ugye mi is elkezdtük ez a 24 órás játék, meg műszín, meg oldalirányítás, és etc.
tudomásul kell venni, hogy nem igazán működik Magyarországon még ez a dolog. Tehát az, hogy én beöltözöm szilkommandósnak, az egy tök jó dolog, de fizikálisan, mentálisan nem vagyunk még egyébként ebben. Igen, úgyhogy most pont átgondolva ezt az egész dolgot, hogy azért minden legyen benne. Ugye a 24-i játék a Cséfaraszton pont egy ilyen 12 órás játék lesz, tehát 10 órakor nyitunk, és akkor déltől este 10-ig. Picit amúgy így rászoktatni, vagy hozzászoktatni, vagy felkészíteni játékosokat, hogy jó, most 12-t lebírtál, akkor tudod, mert a jövőre lesz már egy 3 nap, és 24 órába kell. Tehát, hogy van egy ilyen jellegű terve emögött? Hát ez a jövő terve. Aha. Tehát most így kezd kialakulni egy olyan vonulata ennek az egész dolognak, hogy én nem tudok más, meg ez a közösség, ami támogatja az Airsoft arénát, mi ebbe a katonai szimulációs játékokba tudunk gondolkodni. Tehát elsősorban ez a vonal, ami minket éltet, és az elképzelés tulajdonképpen az lenne, hogy szint a szinttel találkozzon. És akkor lehetne, hogy egy igazán jó játékot csinálni. Úgyhogy nekem volt már így a Nexuson is egy ilyen felhívásom, de a kutya nem keresett meg. De akkor ezek szerint mindenkit is személy szerint kell majd belehúzni ebbe a dologba, így van. Tehát, hogy kitalálunk majd egy ilyen alap képzettséget ezekhez a játékokhoz, és akkor ahol tréning van, ahol képzéssel, utánpótlással foglalkoznak, azokat a srácokat, azokat az egyesületeket, azokat a csapatokat fogjuk így fölkeresni, és összeszedünk egy olyan metodikát erre a dologra, amivel el tudjuk érni azt, hogy nem lesz kellemetlen szájíz, amikor az egyik csapat találkozik a másikkal. És akkor erre lehet majd felépíteni azokat a játékokat, és az a jövő évre mennénk ebbe bele igazából, hogy lesz egy ilyen basic 1, amikor ezeket a dolgokat mindenkinek tudni kell, csak azok jöhetnek, és tulajdonképpen olyan, mint hogyha ilyen iskolák küldik be a tanoncaikat ezekre a játékra. És akkor onnantól kezdve tudnánk így fejlődni, és feljebb vinni ezeket a dolgokat, és úgy tudnánk egyre bonyolultabb játékokat prezentálni a srácoknak. És akkor tulajdonképpen tényleg az lenne, hogy kitalálunk valamit Krisztiánnal, hogy akkor hogy fogunk fölrobbantani mindenkit, és nem az lesz, hogy hát végül is volt egy puk, hanem végig mosolygós arccal végignézzük azt, hogy tényleg azt megharcolták. A harc végén mind a két csapat nem anyázás van semmi, hanem az van, hogy pacsi, hogy öcsém, jó volt, igen. Nagyon jó, hogyha ellenfelek voltatok. Az utolsó BB maradt a fegyveremben, de meg tudtuk csinálni, és köszi. És ugyanígy fognak hazamenni, hogy megérte az idő, pénz, energia, stb., amit elveszel, illetve amit elveszünk a családtól, hogy azt mondja, hogy ezért megérte eljönni. Ilyet igazából akkor az van, hogy olyan minőségi játékot kell csinálni, ami motiválja az embereket, hogy fejlődjenek, hogy aztán egy még minőségi játékon vehessenek részt, és akkor így szépen lassan igazából építeni a játékos állománynak azt a részét, aki igazából erre vevő, és többet akar mondjuk egy tingli-tanglinát, tehát egy kicsit komolyabban szeretné venni ezt az Persze, tehát a lényeg az, hogy ezt majd meg kell toldanunk nekünk egyébként rengeteg különböző technikával, tehát hogy széjjel kell fotózni, meg videózni, meg online marketingelni, így van, hogy te tesó, erről maradtál le. És miért maradtál le? Hát nem azért, mert nem jelentkeztél, hanem azért nem jelentkeztél, meg azért nem tudtál jönni, mert hogy ebben nem vagy benne. És akkor erről maradsz le. Tehát ez lenne a hosszú távú elképzelés. Tök jó. Hát figyelj, hogyha lesznek ilyenek, akkor mindenféleképpen fogunk kommunikálni, és szerintem még vissza fogsz jönni, már csak a leghosszabb nap miatt is, mert nekem felkeltett az érdeklődésemet. Úgyhogy hát figyelj, napestig lehetne még beszélni, és szétszedni ezeket a témákat, de azt hiszem, hogy minden témát érintettünk, és megismerhetünk téged is, meg nyilván az arénát is. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél.
és válaszoltál a kérdésekre. Az elérhetőségeidet a leírásba le fogjuk majd írni, és ezt már a nézőkhöz vagy hallgatókhoz intézem. Hogyha bárkinek van kérdése, akkor nyugodtan írja meg. Ha összegyűlik elég kérdés, akkor visszahívunk, és jól meginterjúvulunk megint. Írjátok le mindenféleképpen a véleményeteket, hogy milyen volt ez az adás. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Ha szeretnétek hallgatni és értesítést kapni arról, hogy mikor jön a következő rész, akkor egy feliratkozás gombot. Úgyhogy hát nagyon szépen köszönjük, hogy végighallgattatok, és nem sokára jövünk vissza. Sziasztok! Sziasztok, köszönöm!